Olyan, minthogyha egy medencében lennék az alján, és nem tudnék felúszni a felszínre. Én nem hiszek abban, hogy ha valakinek van egy stresszes napja a munkahelyén, és utána lemegy egy órát futni a Margit-szigetre, akkor ez megoldja a problémáit. Szerintem ez így önmagában nem igaz. Van ugye pozitív stressz is, és tulajdonképpen az élsport, vagy maga a sport, az szerintem erről is szól. Sziasztok! Szilágy Áron vagyok, olimpiai bajnok kardvívó, és a stresszkezelésről fogok most kérdésekre válaszolni. Kezdjünk is bele. Az első kérdés, mit jelent számodra a stressz? Azokat a nehéz pillanatokat, azt az érzést, amikor azt érzem, hogy valamit nem tudok megcsinálni, amikor nyom a tét, nyom az idő szorongása, és olyan, minthogyha egy medencében lennék az alján, és nem tudnék felúszni a felszínre. Ezeket a nehéz helyzeteket jelenti a stressz. Szerintem mindenki tudja, hogy miről beszélek, mert mindannyiunk életében ez jelen van. Milyen tünetei vannak egy sportoló életében, és milyen hétköznapi szinten? A sportolóként egyértelmű, hogy ott vannak a téthelyzetek, amik stresszforrásként, stresszorokként jelentkeznek. Változó az, hogy ez milyen mértékben van jelen. A 15. szezonomat kezdem meg egy varsói világkupa versenyen, már kevésbé izgulok, már kevésbé van jelen az, hogy a stressz engem nyom, vagy a teljesítményszorongás nyom, de mondjuk az ötkarikás játékok, az olimpia, az mindenkinek a pályafutásában, minden élsportoló életében az egyik legnagyobb stresszforrás. Például Rióban, amikor megérkeztünk a melegítőterembe, és megpillantottam az ellenfeleimet, akkor láttam, hogy azok az egyébként világbajnok, világranglista vezető, fantasztikus vívók, akik agyon nyerték magukat egész pályafutásuk alatt, remegő lábbal ülnek a székben, nem találják el az iskolázás közben a mesterüknek a találati felületét, és falfehérek, és látszik, hogy összenyomta őket a téthelyzet. Úgyhogy hát a sportolók életében igen csak jelen van. Következő kérdés, milyen negatív és pozitív aspektusai vannak? Igen, ez egy jó kérdés, mert van ugye pozitív stressz is, és tulajdonképpen az élsport, vagy maga a sport, az szerintem erről is szól, hogy gyerekkorunktól kezdve teremtsünk olyan helyzeteket, amikor van tét, amikor jó teljesítményt akarunk magunkból kihozni, amikor versenyhelyzet van, amikor le akarjuk győzni a másikat, vagy magunkat jobbak akarunk lenni, mint mondjuk előző nap. És hogyha ezt az ember pozitívan éli meg, és én az egész pályafutásomban arra törekedtem, hogy ezt a pozitív stressz élményt keressem, akkor ez a személyiséget is tudja fejleszteni, ez előre tud minket vinni az életben. És én hiszem azt, hogy itt a sportnak egyébként olyan pozitív hatása van az ember fejlődésében, ami túlmutat a sporton, és amit a civil életében, vagy bármilyen más karrierben is át tud ültetni, de hát nem csak a sportban vannak ilyenek, hanem az embernek szerintem bármilyen munkát végez, hogyha abban kompetens, megvan a tudása, tapasztalata, és így kap nehéz feladatokat, de elvégezhető feladatokat, akkor jöhet egy igazán pozitív, jó élmény ezzel kapcsolatban, amikor az ember igazán büszke lehet arra, milyen teljesítményt le tud tenni az asztalra. Menjünk tovább. Hogyan lehet kezelni a negatív stresszt? Hogyan fordíthatjuk pozitív irányba? Igen, hát ez az érmének a két oldala tulajdonképpen, és rengetegszer kaptam magam azon egyébként, hogy verseny előtti reggelen felkelek, és van bennem egy tartás a versenytől, félek attól, hogy már az első ellenfelemtől kikapok, hogy kudarcot vallok, hogy nem sikerül az áhított érmet megszereznem, csalódást keltek, nem csak magamban, hanem a barátaimban is, a szurkolókban is, és ez egy valós félelem, amivel minden sportoló szerintem megküzd. Most már megtanultam azt, az évek tapasztalata rámutatott arra, hogy ilyenkor fontos ezekkel az érzésekkel foglalkozni, és nem a tagadás irányába elmenni, hanem azt mondani, hogy valóban ezek a kockázatok, ez tényleg benne van, de fókuszáljunk arra, hogy mit nyerhet az ember, milyen
benefitjei származhatnak abból, hogy versenyzik, és fókuszáljunk arra, koncentráljunk arra, hogy nem csak kikaphatok, én nyerhetek, és egy újabb érmet gyűjthetek be, egy újabb sikerélménnyel gazdagodhatok, újra megbecsülést szerezhetek magamnak, a csapatomnak, a felkészítő stábomnak, újra büszkévé tehetem a magyar szurkolókat, és a mérlegnek a pozitív oldala, a pozitív serpenyőben lévő dolgok, azok mindig sokkal-sokkal erősebbek, mint a negatívak, és hogyha az ember ezt végigfuttatja, végiggondolja, akkor erre rá is jön. Nézzük a következő kérdést. Hogyan kezeljük azt a stressz helyzetet, amikor mások előtt másodpercek töredéke alatt kellene jó megoldást, döntést hoznunk? Igen, az időfaktor az nagyon kellemetlen tud lenni, ez nálunk is így van. Egy asszó lemegy 10 perc alatt, illetve hát nekem a tusok közben is reagálnom kell az ellenfélnek az akcióira, és van, hogy igen, a másodpercnek csak egy bizonyos százaléka áll erre rendelkezésemre. Én folyamatosan abban nőttem föl, hogy megtanuljak ilyenkor jó döntéseket hozni, megoldásokat találni, de ez nem egy könnyű feladat, és szerintem itt nagyon fontos kérdés az önismeret és a kompetencia. Tehát tudjam azt, hogy mik a határaim, tudjam azt, hogy milyen feladatot tudok bevállalni, mi az a probléma, amit időszűkében én meg fogok tudni oldani, és kompetens legyek, tehát legyen meg a tudásom, tapasztalatom ahhoz, hogy ezt el tudjam végezni. Nem a sportvilágából, de tartok motivációs előadásokat. És az első alkalommal, amikor pódiumra kellett állnom és 100 ember előtt beszélnem, izgultam, nehéz volt, nem is sikerült túl jól. Most már több tucat ilyet, vagy talán most már 3 jegyű is a száma, ahányszor felléptem közönség előtt. Most már tudom azt, hogy mit, hogyan tudok elmondani, van ezzel kapcsolatban tapasztalatom, és emiatt a megélése ezeknek a helyzeteknek sokkal pozitívabb, úgyhogy szerintem ez is egy nagyon fontos faktor itt. Nézzük a következő kérdést. Milyen szerepe van a sportnak a stressz kezelésében? Ez ugye a sport egyrészt forrása is a stressznek, másrészt meg a legjobban ezzel lehet kezelni a stresszt. Én nem hiszek abban, hogy ha valakinek van egy stresszes napja a munkahelyén, és utána lemegy egy órát futni a Margit-szigetre, akkor ez megoldja a problémáit. Szerintem ez így önmagában nem igaz, ennél egy sokkal átgondoltabb életmódbeli váltásra van szükség, hogyha valakinek túl stresszes az élete, amit már nehezen tud kezelni. Ugyanakkor az mégiscsak igaz, hogy azáltal, hogy sportolunk, hogy lemegyünk, hogy edzünk egy jót, hogy kiizzadjuk magunkból, hogy egy picit felvisszük a pózust, picit elfelejtjük a problémáinkat, mert nincs arra energiánk, hogy a mindennapi gondokkal foglalkozzunk, főleg amikor már nagyon izzasztó a helyzet, meg már nagyon fárasztó az edzés. Ezek tudnak segíteni. Én is, amint délutánonként belépek a vasas vívó termébe, mint hogyha kicseréltek volna. Elfelejtem a gondjaimat, leteszem a telefonomat, nem viszem be természetesen magammal a terembe, és teljesen más ember leszek, és a 2-2,5 órával később pedig úgy jövök ki, mint aki megújult. Nézzük a következőt. Milyen módszereket alkalmazzunk, hogy hosszú távon a stressz pozitív hatását élvezzük? Én szerintem itt megint az önismeret a fontos. Az, hogy egyrészt bevalljuk magunknak azt, hogy van bennünk szorongás, hogy nehezen élünk meg helyzeteket, felvállaljuk azt, hogy vannak problémáink, felvállaljuk azt, hogy nem minden helyzetet tudunk könnyen megoldani, vagy egyáltalán megoldani. Beszéljünk ezekről a problémákról, legalább otthon a családban, vagy legalább a barátainknak, és próbáljunk ezekre megoldást találni. Szerintem ez egy hosszú távú feladat, projekt, tehát nem hiszem, hogy az életmódváltás az egyik napról a másikra megy. Nagyon sok befektetett energiát, dedikációt, elköteleződést és alázatos hozzáállást igényel, de én mindenkit arra bíztatnék, hogy ezzel a kérdéssel foglalkozzon. És nézzük az utolsó kérdést. Van-e verseny előtti rituáléd?
Van, bár ezt nem reklámozom, de egyrészt természetesen a versenynapnak a reggele az általában ugyanúgy szokott kinézni, tehát megvan, hogy mikor kelek fel, mikor reggelizem, mennyivel az első asszóm előtt megyek ki a versenyre, hogyan néz ki a bemelegítés, de az asszók előtt is van egyébként egy mini rituál, én mindig megcsapkodom kétszer a bal, kétszer a jobb combomat, hátul is, elől is. Ez jelenti számomra azt, hogy ez tudatosítja bennem azt, hogy ez most egy versenyhelyzet, ezt edzésen nem csinálom, és valahogy ilyenkor az agyam átlendül, és tudom azt, hogy ennek most igazán tétje van, ez most egy versenyszituáció, nekem itt most csúcsformában kell teljesítenem. Úgyhogy ennyi. Neked van bevált módszered a stressz kezelésére? Ha igen, most megéri megosztani velünk, hiszen a kommentelők között kisorsolunk 2 szerencsést, akik 2 jegyet nyerhetnek a november 14-én tartandó exkluzív Meet and Greet rendezvényre, ahol személyesen is találkozhatnak Szilágyi Áronnal. Ezen kívül megajándékozzuk őket egy-egy Nutriverzum ajándékcsomaggal is.